Hamarosan véget ér tehát 2019, már csak egyet kell aludni, és elérkezik az év utolsó estéje. Miskolcon már néhány napja be lehet szerezni a parti kellékeket, a legtöbb árus pedig december 31-én is várja a vásárlókat. Miskolc idén is nagy szabadtéri bulival búcsúztatja az óévet. A Szent István téren felállított színpadon fellép többek között Charlie és Király Viktor is. Egy kis gyakorlás a holnapi fellépés előtt. A trombita elengedhetetlen kelléke a szilveszteri bulinak. A centrum elé már néhány napja kitelepültek az árusok. A fabódékban mindent be lehet szerezni, ami egy szilveszteri bulihoz kellhet. A baróka az mindenféleképpen, meg a trombita is, tehát az alap. Jól érezzék magukat. A bevásárlással nem lehet elkésni. Az árusok még az év utolsó napján is várják a vásárlókat. Minden évben a parókákat szeretik, a gyerekek, a felnőttek is egyaránt, állarcokat, úgyhogy meg ami újdonságot lehet. Ördögpatron, ilyen világítós. Ezek a fejpántok. A Szent István téren már délelőtt elkezdték építeni a színpadot. December 31-én este olyan sztárok búcsúztatják majd itt az óévet és köszöntik az újat, mint Charlie, Náksi Attila és Király Viktor. A belvárosba több ezer embert várnak a szervezők. A hazajutást az MVK is segíti. Bár december 31-én szombati menetrend lesz érvényben, a 14-es és 35R-es járatok sűrűbben közlekednek majd szilveszter éjjelén. 2020 első napján pedig vasárnapi menetrend szerint járnak majd a buszok és villamosok.